Ha valamit kimond, vonja vissza könnyen. Mint egy hős szerelmes, sózza el a könnyen. Kívánjon meg sokszor, fél naponta mondjuk. Legyen érthetetlen, mint egy bevart gombjuk. Máskor hidegvérű. Ölje meg a csendet. Sose nyisson ajtót, ha valaki más is becsenget. Ébren is párnán pihenjen az ökle. Amikor nem zavar, maradjon örökre. Menjen el, ha kérem. Morogjon a boltban. Lássa meg az arcom minden felhőfoltban. Legyen mindig kócos. Józanul is furcsa. Zsebízű cukrok közt. Legyen hozzám kulcsa. Te vagy a világ legszentebb szentje. Te vagy az én apró boldogságom. Te vagy az én egyetlenségem te. Mert te vagy egyedül enyém, és én vagyok neked a te, és te vagy nekem az én szörnyűséges boldog sírásom. És te vagy az én múló fájdalmam is. És te vagy, aki messze is rajtam van. Te vagy a rémült lehetetlenség, a rajta kapott szégyen boldogság. Ágyban a takaró, a földön lepedő. Az árban a kulcs, mind te vagy. Aki bennem lész, és bennem voltál. Van perc, amiért mindent odaadnál. Elfészkeltem fejem a nyakadnál. Hogy dobogott? Felettünk csukott szemmel, égre tárt csőrrel zengett a rigó. Az első csók. Két forró tenyered. Ahogy belülről megismertelek. Akkor tanultam meg, hogy mégis. Mégis. Szeretni jó. Mondják, hogy szép, és én mit se szólok. Mondják, hogy égő bronz haja a hajnal, hogy csillagokat hordoz nagy szemében, hogy büszke és dacos, és hogy rá se nézne olyan csúnya fekete fiúra, mint én. Ő csak kacag, és sóvárogva nézik gúnyos ajkát, és áll a keskeny ívét. És nem tudják, hogy tegnap engem csókolt. És hogyha hallgat, nem tudják, hogy ő most arra gondol, hogy tegnap hult a harmat. És ránk hult a harmat. Őre áll, meg énre áll. Hogy tegnap
látva boldog heverésünk, még a rigók is mind megrészegültek. És közel repülve a májusi lomb közt, eszeveszett, szerelmi dalba kezdtek. Szerelemtől álmatlan forogtam hajnalig. Akkor megszámoltam, hogy orrában két luk van. Mosolyogtam, és elaludtam. A parton békák názdalt bekegtek. Fürgén ficánkoltak a halak a sötétre mázolt felszín alatt. Még felette árnyak lebegtek. Fekete fátlat vont körénk az éj. Összebújtunk sűrű leple alatt, és miközben megállt a pillanat, felébredt bennünk a szenvedély. Ajkunk összefort, forró, édes csókban. Vágyaink parazsa barlángra gyúlt, és órák hosszan át nem csitult. Csak lobogott, híven, kitartóan. Éreztük, hogy ez volt a kezdet azon az éjjel. A tóparton és a lassan ébredő hajnalon. Szívünkben is új fény derengett. Sötétbe burkolóztak az utcák. Egy szívdobbanás járta végig a várost. A trolin, a buszon, a villamoson, a járdán. Lábújhegyre állt az idő. Az autók fényszórói hosszú csóvákat vontak az útra. Nem működtek a jelzőlámpák se. Sötétség megcsókolt a szerelmét, csendet. Vártalak, szólt a sötétség. Itt vagyok, válaszolt a csend. Itt nem maradhatunk. Menjünk a hegycsúcsára, ott együtt lehetünk. A hegycsúcsán találkozunk. Elindultak, de távoztukba még újra és újra egymásra néztek. Ott hagyta magát a sötétségnek a csend. És a csendet is átjárta még a sötét. Érezték, hogy egyé váltak. Aztán a lámpák sorra felvillantak, elmosták fényükkel a füllet románc nyomait. Újra zúgni kezdtek a járművek, és az emberek is mormolták a pogány miattyánkat. Ők nem tudták, hogy mi történt valójában. Nekik elég volt ennyi. Áramszünet volt Budapesten. Úgy közeledem hozzád, lopva, félve, szívenütő és vonzó rettegéssel, mint óvatos sűn alvó viperához. Nem, bocsáss meg, kedves. Nem tudom, miért gyötör ma éj hisztérikus és gyáva vágy. Hisz oly szeliden alszol, és nevetsz álmodban, mintha eljövendő gyermekünkkel és velem játszanál. Nem nyúlok hozzád.
Csak nézem, hogy alszol a szomszéd ágyban. Meg se simogatlak. Csak messziről szívom be hajad szagát. Csak nézem élő csontjaid, s húsod, önfelett nyugalmát. Úgy kéne már, hogy enyhüljön bennem ez a szomorú és bizalmatlan örök társtalanság. De mindenkitől féltem magamat, szabadságomat. Nem tudok örülni fenntartás nélkül, és így születik meg az önzésből a lelki fulladás. Félek tőled. Akkor is, ha kívánlak, szeretlek. És mégis titkolom. Vágyom rád, s most is úgy hajlok föléd, mintha ellenség volnám. Óvatos lelkem tüskéit fordítom feléd, mert törvényvéd, s mert zsarnokom lehetsz. Nem nyúlok hozzád, csak nézem, hogy alszol, nem nyúlok hozzád. Micsoda jóság! Milyen tökéletes odaadás kellene ahhoz, hogy boldog legyek, és aki vagyok, mégis az maradjak. Az ellentétem kéne. Az, aki nem követel semmit cserébe. A teljes biztonság, az önvád alól felmentő, szent, jókedvű, igazi önzetlenség. Az volna jó. Igen. Az volna nekem való szerelem. Mély, üdvözítő, örök, mint a föld. És egyszerű, mint a halál s az élet, melynek öntudatlan kezei kötötték, s majd feloldják köldökünket. Hozzád. Csak nézem, hogyan szól.